egy olyan világban élünk ahol tényleges vezetői vákuum van. A vezető mit jelent? ugye azt jelenti a vezető hogy képes szuverén döntést hozni, tehát olyan szuverént hogy nem befolyásolják a döntésében, érted? Nincs befolyás a döntésben és reális döntést képes hozni, tehát ilyen vezetők nem nagyon vannak, vannak csak nem a politikában és nem a vallásokban. A vallásokban és a politikában bizony, hát mondhatjuk azt hogy nem jó képességű emberek hozzák a döntéseket, teszik rá az i-re a pontot. Hát hogy megnézzétek például az Európai Uniós országok politikusait, érted? Egy röhely, egy röhely, szó szerint a vezető politikusokról beszél, egy röhely, szó szerint egy röhely. Tehát olyan mint hogyha tudom, a Mári néni szintje, érted? A kis pletykálkodó parasztasszony, érted, aki na körülbelül ez a szint. Tehát olyan messze állnak a vezetéstől mint Makó Jeruzsálemtől. Tehát eleve ott kezdődik hogy vannak olyan képességek amivel ami született, amivel az ember született. Ezeket a képességeket lehet fejleszteni vagy lehet lerombolni, de például a vezetői képesség az egy képesség amivel az ember született, érted? Nyilván van aki jobb vezetői képességgel született, van aki kevésbé jó vezetői képességgel, de hidd el hogy minden emberben van vezetői képesség, mert minden ember azt szeretné hogy más ember azt csinálja amit ő akar. Világos ez? Ezáltal ugye ez a bizonyíték hogy van benned vezetői képesség, mert te is azt szeretnéd hogy más azt csinálja amit te akarsz. Világos ez? Na most és kevés olyan ember van a bolygón aki nem szeretné azt hogy más azt csinálja amit ő akar. Szóval vezető képességekkel az emberek meg vannak áldva, de nem mindegy hogy egy vezető például mennyire etikus. Tehát milyen etikai környezetben nőtt föl, érted? Tehát ha abban a környezetben ahol fölnőtt loptak, csaltak, hazudtak és ez számára természetes volt, akkor felnőttként is lopni, csalni, hazudni fog, érted? Tehát egy gyerek etikusnak születik, mindegy hogy fiú vagy lány. A gyerek ha egy olyan környezetben nő fel ahol lopnak, csalnak, hazudnak, nem csak a szülőkre vonatkozik ez hanem utána az óvoda, iskolák stb. És megtanulja azt elég hamar hogy ne szóljon bele abba hogyha lopnak, csalnak, hazudnak, ezáltal az illető az felnőttként is lopni, csalni fog és hazudni fog. És ha megnézed a politikusok és a vallási vezetők lopnak, csalnak, hazudnak. Tehát
teljesen nyilvánvaló volt számomra, hogy mi piacnak kellünk az EU-ba, ezért nem is szavaztam meg annak idején. Ez nyilvánvaló volt számomra. Nyilvánvaló volt akkor már, hogy a politikusokat megveszi az EU, és utána a politikusnak csak az a dolga, hogy rávegye a lakosságot, hogy megszavazza, hogy EU-ba kerüljünk. Ez már akkor nyilvánvaló volt számomra. Akkor ez azt jelenti, hogy gondold végig az akkori politikusokat, akik asszisztáltak ahhoz, hogy EU tagok legyünk. Ha megnézed, a gazdaságunk nagy részét leépítették, mind az ipart, mind a mezőgazdaságot, és gyakorlatilag hát alig van olyan iparunk és mezőgazdaságunk ami sokat termel a réghez képest, aminek a haszna itt maradna az országban, mert ez azt jelenti, hogy ugye külföldi tulajdon és a haszon az kimegy az országból, érted? Tehát a külföldi tulajdonban lévő cégek esetén a haszon az kimegy az országból. Te is ezt csinálnád, hogyha Magyarországon élnél és külföldön lenne valami céged, akkor a hasznot hazahoznád, érted? Ez természetes dolog. Meg az is természetes, hogy nem ott költenéd el a hasznot. Szóval a vezetők, az úgymond vezetők, azok lopni, csalni, hazudni abból megtanultak, hogy megtanították őket, hogyha lopás, csalás, hazudást látsz, akkor ne szólj bele. Erre gyerekkorban megtanították, mi között hozzá, stb. Stb. Világos ez? Ugye annál maradt az etika, akinek mondjuk olyan szülei voltak, mit tudom, mondjuk egy édesapja, aki etikus volt és nem engedett ilyen dolgokat, tehát nem lopott, nem csalt, nem hazudott, és elítélte a lopás, csalás, hazugságot, érted?